Sziasztok, én Szabi vagyok, és ez itt a Skype PvP harmadik része, amiben a Skype PvP 2/2/5-ön vagyunk, és kérem, hogy köszi szépen. Köszönjetek. De Bajzi, benne vagy a videóban. Benne vagy a videóban. Nem fog sokáig élni a klip. Ezt nem nekem írták. Na mindegy, akkor jumpolgassunk. Jó sok pénzünk van. Na mindegy, $100. Gazdagok vagyunk. Megvesszük Amerikát. Vagy Kínát? Legyen Amerika. Azért 85 meki. Jó, nem, annyi van Magyarországon is. Vagy még több. Na ezt megcsináljuk. Ó, milyen jó pro jumposok vagyunk. Elkap be. Da-da-da. Igaz, hogy megöld, de nem. Oké, akkor benne vagyok a videóban anyát. Köszike. Jaj, nem lehet. Köszike. Na mindegy, hagyjuk békén szegény nyomit. Ó, ők meg Bence. Ja! Hát ez nem tudom, milyen csatai kiáltás volt. Na mindegy, akkor hogyha megvesszük Amerikát, akkor majd onnan lesznek videók. Mi a neve? Arany Szabi. Megöljük Szabit. Hú, de hackerek vagyunk. Lelöktük. Amúgy nem vagyunk hackerek, mert nézzétek, még rangtalanok vagyunk. És egy rangtalannak nincs hackje. Ezt jól megmondtam. Na, megvesszük Amerikát, mert most úgyis van 888 milliárdom, abból ha meg tudjuk venni az összes megjüket, és nem lesznek dagadtak az amerikaiak. Na mindegy, ez csak, még azért folytatjuk ezt a videót azért. Ja, jót tegyem, nem fogsz megölni. Ó, így lefullasszuk nullára a pénzt. Dolcsit. És ez már a Skype PvP 2 után veszem egyből, mert most van idő, most érkeztem haza. Meg kimentünk anyuméra állomásra. Ölj már meg! Nem öl meg! XDD, ölj már meg! Nem öl meg! Jani meg se támad! Én most már megtámadott. Ez nagyon epik harc. Jaj, az a villámkard, az jó. Bam! Ez az, megölt. Erősödni kell, nézzétek meg, így feszítek. Mi? Amúgy bocsi, hogyha kattogok. Kac. Jaj, Jani, hát őtöd, Jani. Ja nem, engem, mert lefogyasszuk a pénzem. Jani, ölj meg, ez az. Jó sok pénzünk van, mondom, gazdagak vagyunk, 50 dolcsi. Na, ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, lájkold, ha nem diszlájkold, és ha úgy döntöttél, hogy jó volt ez a videó, akkor nyugodtan feliratkozhatsz. Sziasztok, én Szabi voltam. Epic.